Szabó Zoltán Attila, a boldogság üres bablevese. Avagy az utca legjobb kocsmája, kiváló akonyája. Ott ültünk az utca legjobb kocsmájában, az Alagút utcában. Részegek. Hajnalodott. Csak néhány kószakocsi utcai robaja bebeszűrődő fénye zavarta meg az orbitális hülyeségeket és hangzatos, világ megváltó szózatokat vegyítő mámoros diskurzust, amelyet már csak hárman folytattunk, mert a Heka néhány perccel korábban azt mondta, hogy befáradt és hazamegy. Mi meg megértően bólogattunk, és elengedtük. Kicsit talán irigyeltük is. Máskor ő is mindig az utolsó utáni pillanatig maradt, most megszállta az ihlet, valami rejtélyes energia, ami a legoptimálisabb irányba terelgette, hazafelé. Mi is mentünk volna már, de valami furcsa, erőtlen erő még itt tartott, ide ragasztott a székre, és azt követelte, hogy csak egy sört kérjünk, meg lapátoljuk be az üres bableves kenyérben, kis tejföllel, eszetlen adag erős paprikával. Mert egy mámoros éjszaka nem érhet véget idő előtt, reggel előtt. Nem törhet meg a varázs, nem lehet csak úgy felpattanni és menni, ahogy Heka teszi, akit persze most mindenki becsül. Mert lám olyanra vállalkozik, amire korábban ő se lett volna képes. Vannak olyan nyáréjek, amikor a kamaszok farkasfalkája még egységesnek hat, mikor egymástól elválaszthatatlannak hisszük magunkat, mikor testvériségről papolunk, tiltakozunk az ellen, amit pedig már régen sejtünk, hogy hónapokon belül szétesik majd a csapat, és hogy a farkaskölykök, a tabányi arclánok megfutamoknak, elkószálnak majd, hogy lányokat viszünk moziba, színházba, vakációra, és szerelembe esünk, és már nem iszunk annyit. Sőt, egy idő után a gyomruk se bírja majd, meg a másnapok is elriasztják a hajdani hősöket, mert fejfájósabbak lesznek azok a fránya nappalok, mert már nem lesz elég az egy kalmopirin, mert már a hányinger sem múlik, viszont mint pinceszintről a tetőtérre a lift úgy jövett fel az epes alf. És közben persze egyre több lesz a munka, ezért ugyebár észnél kell maradni. Lassan diplomássá, házastárssá, szülővé, választott szakmánkban remélhetően profivá válunk, és azt hazudjuk magunknak, hogy lettünk valakik. Lassan cikiré válik a Mötley Crüe létforma, lassan ráunsz a Ramonesre, lassan kinövöd a Metallica pólót is, Ride the Lightning, hogyan már? Azután ráébredsz, vannak, akik nálad is jobban biliárdoznak. Azután azt is elfogadod, hogy hiába vagy nagymenő a flipperben, születnek nálad is kiváló pinball géniuszok, s a szabadjátékot sem tekinteted mindörökre természetes kiváltságodnak. Lassacskán a diákszállások puritán belvilágát is hanyagolni szeretnéd. Idővel megteszik a három, meg négy, meg 5 csillagos komfort. Lassan te is odalépsz az emberiség nagy recepciósához. Engedményeket kérsz tőle, meg egy nagyobb szobát, és fizetés érte, megfizetsz mindenkit, mindegy kit, mindenhol, mindent. Lassan, de biztosan arra az útra tévedsz, amelyet megvetettél. A világ megváltó beszélgetésekből is szépen, okosan kirükvercelsz. Csupán álmatlan éjjeleken ébredsz majd rá, hogy a horda foghíjas, hogy a régiek sehol. Ha mégis találkozol velük, már nem úgy beszéltek egymással. A tiszteletkörök szaporodnak, a közvetlen szavak elapadnak, és közben a régiek helyébe újkori régiek lépnek, és velük is jól esik a ser, csak éppen módjában. Visszafogottan, az órára lesett. Egy idő után pedig már összekeversz mindent. A farkast a rókával, a
a nyestet a nyullal, az ebet a karóhoz kötöd, vagy a karót az ebhez, végül is mindegy, nem? Megszelítülsz, megrokkansz, de a tabán akárhányszor látod, újra és újra megkocogtatja majd a válladat, és a füledbe súgja. Hajtás, itt vagyok, és ez jó lesz. De most még itt ülsz a széken, az alagút székén, a kopott asztalon, a boldogság üres bablevese. Hülyeségeket beszélsz. Majd nagy felfedezést teszel, majd röhögsz, éretlenül, majd nyerítesz, mint a sörös ló, már az egyáltalán nyerít. És az asztalra csapkodsz, csapkodod a másik vállát, és szívből zenged, harsogod, hogy hajrá, Újpest! Kimondottam vele. Hajrá, Fradi! Röhögsz a nagyviláron, és röhögsz azokon is, akik téged nevetnek. Amikor pedig bús vagy, nagyon bús tudsz lenni. Amikor pedig boldog, nagyon boldog. Nem tudod még, hol kell keresni a fékeket, nem tudod, mikor nyugszik le a nap. Mindent egyvégtében élsz át, minden sor, minden víz és folyton szerelmes vagy. Nőbe, nőkbe, hófehér vállakba, takoltásokba, illatokba, művészfilmekbe. És a szabad idődben, buszon ülve, ágyon, fotelben, sámlin és strandon enyélve, olvasol, egyre csak olvasol, azonban még másként jutnak el a szavak hozzá. Mást látsz egy-egy sor mögé, még másként hat rád az utas is a holtvilág, mint 20 évvel később, amikor újraolvasod, de az iskola a határon már szépen betalál. Egyszerűen büszke leszel arra, hogy a szomszédod volt az a Spotlik Géza, aki egyszer a jelenlétedben faarccal végigvágtatott a horvát kerten, s apád súgta, hogy ő az az író. Te megnyugtáztad, s talán nem is sejtetted, hogy bizony ez. Most még tehát itt ülsz ezen a széken, az alagút székén, falbontó időkben. A kopott asztalon előtted a boldogság üres bablevese. És mikor a csapos feltekeri a Don't you cry tonight, te farkas monyításba kezdesz, néhány pillanatra beszállsz a Guns N' Roses. De hamar elcsöndesedsz, hiszen óvatosan megdöntött tányérodból kimered az utolsó babszemeket összetartó, sűrű hordalékot is.